akkor izmaidra koncentrálsz csak, de közben egész nap a számítógép előtt ülsz, és egyszer csak azt veszed észre, hogy fáj a vállöved. És akkor nem érted. De amúgy meg logikus, csak ugye nem gondolunk bele, hogy hoppá, a vállamat azt minimálba tornáztattam meg. Hogyha nem veszed figyelembe az edzésnél, hogy be van rövidülve a mellkasod, és mondjuk nem mobilizálod a felső részt, a 3-as egységnek a legfelső részét, akkor kialakulhatnak olyan izomproblémáid, amiből nem is gondolod, hogy honnan eredhet, és akkor az a következménye, hogy fájni fog a combod mondjuk, vagy a vádlid, vagy a derekad. Minden mindennel összefügg, és egy 3-as egységet alkot a testünk, a fejünk tetejétől a talpunkig. Ez egy egységes egészet alkot. És ha itt mondjuk megbomlik az egyensúly, akkor megbomlik a testünk, az izomegyensúlyunk is, és ha mellé meg rásportolsz erre, ugye nem tudod, akkor meg ugye ez elindul egy olyan folyamat, ami már nem is tudod, hogy fogod visszaállítani. Sziasztok, kedves hallgatók! Nagyon sok szeretettel köszöntünk benneteket. A Fit & Go Cast első epizódját halljátok, ahol Jakab Gabriella edzővel, a Csírobik feltalálójával és a Fit & Go alakformáló stúdió alapítójával fogunk beszélgetni. Szia, Gabi! Szia! Azt beszéltük meg, hogy a mai első adásban egy kicsit általánosságban fogunk beszélni arról, hogy amikor valaki nekiáll sportolni, mi az, amire figyeljen, mi az, amire odafigyelünk, hogyha egészséges életmódba szeretnénk belevágni, és majd talán megpróbálunk néhány tévhitet is eloszlatni. Úgyhogy szerintem induljunk onnan, hogy hol rontják el szerinted a legtöbben, mikor neki akarnak állni, edzeni? Ez az elrontás egy ilyen érdekes szó, mert ugye sokan nem elrontják, hanem rosszul kezdik, vagy tudás hiányába kezdenek el sportolni. Szerintem ott lehet hibákat elkövetni, amit utána lehet javítani, hogy rossz mozgásformát választ valaki. Ugye nagyon sok mozgásforma van már a világban, amiből tudunk választani, és sokszor megyünk a barátnőnk után, a hiedelmek után, amit látunk a tévében, vagy az Instagramon most már, ugye azután megyünk, és azt hiszük, hogy nekünk az a jó, amit éppen látunk. De közben mindenki egy egyedi valaki, egy természetes egyedi valaki, egy olyan testtel, ami nem hasonlítható össze egyik testse a másikkal. Hogyha nincsen semmi olyan probléma, ami mondjuk komolyabb izületi vagy izom problémája valakinek, hanem úgymond nagyjából egészséges a teste, akkor én azt javaslom, hogy olyan mozgásformát válasszon, amiben ki is tud kapcsolódni, amiben van izomedzés, amiben van nyújtás is, tehát egy ilyen egységes edzésformát válasszon, amivel szinten tudja tartani azt a természetes folyamatot, ami kell a mindennapi dolgokhoz az életben. Ugye a nyújtás azt szerintem egy nagyon fontos dolog, és ezt szerintem sokszor elfelejtjük, úgyhogy majd erre még szeretném, hogyha visszatérnénk, de egy picit beszéljünk arról, hogy miből tudnak kialakulni azok a nehézségek, hogy azért van egy civilizációs életmódunk, nagyon sokat vagyunk hajlamosak ülni. Milyen hatásai vannak ennek, amit mindenképpen figyelembe kell vennünk akkor, mikor nekiállunk a sportolásnak? Hát igen, manapság 75-80%-a az embereknek ülő munkát végez, vagy már vegyük a gyerekkort, hogy a gyerekkorban elkezdünk ülni ugye egész nap, ott is ugye elkezdődnek azok a problémák, amik később fokozódnak. Hát amilyen problémáink lehetnek, az a mellkasunk rövidülése, főleg most a gépezés, a telefonozás miatt is ugye megrövidül a mellkasunk. Ez mit jelent egyébként pontosan? Ez azt jelenti, hogy a mellkas izom nem működik megfelelően, ilyen görnyet testtartást okoz a megrövidült mellkas, ezáltal a lapockazáróink is nem fognak rendesen működni, és elindul egy olyan folyamat, hogy a hátizmaink sem működnek rendesen, és elkezd majd fájni a hátunk, a fejünk, a nyakunk, a derekunk, és akkor így megy majd szépen lefelé a talpunkig. Tehát ennek a tünete ez az előre esett váll, ugye? Igen. Amikor gyengül gyakorlatilag a két izom, aminek azt a helyén kéne tartani. Igen. Tulajdonképpen.
Nyilván ezt most hogy kerüld el, hogyha mindig ülsz, meg most már sajnos nyomkodod a telefonodat, észre se veszed, hogy mennyit ülsz, és mennyire sokszor csinálod meg ezeket a mozdulatokat, amik nem tesznek jót ennek az izmoknak. Vannak erre olyan gyakorlatok, amikkel ezt vissza lehet a helyére mozgatni, mobilizálni. Ha valaki erre tud figyelni tudatosan, akkor sokkal könnyebb lesz neki az ülést is, az egész napi ülést is kompenzálni. És a rövidülésekből adódik az, mármint az izomrövidülésekből, hogy akkor már nem vagyok olyan mozgékony, nem vagyok olyan hajlékony, és a többi, ugye? Igen. Tehát ez ennek az egyenesági következménye. Igen. A mellkas nyújtásra is van egy nagyon egyszerű gyakorlat egyébként, azt mindenki meg tudja csinálni ülés közben, és a lapockazáró izmok edzésére is vannak nagyon könnyű, nem kell hozzá élsportmúlt, hogy mindennapi tevékenységbe berakják az emberek, hogy a testtartásuk visszakerüljön a normális állapotba. Na és mi van akkor, hogyha mondjuk egy ilyen akár izomrövidülést, vagy bármilyen civilizációs problémát, akkor maradjunk ennél a terminus technicusnál, mondjuk nem veszek figyelembe egy edzésnél. Annak milyen következménye lehet? Annak az lehet a következménye, hogy az edzés során is ki tud alakulni egy úgynevezett izomdiszbalansz, amitől különböző testrészeinkkel lehetnek problémák. Hogyha nem veszed figyelembe az edzésnél, hogy be van rövidülve a mellkasod, és mondjuk nem mobilizálod a felső részt, a 3-as egységnek a legfelső részét, a test az egy 3-as egységből áll, akkor kialakulhatnak olyan izomproblémáid, amiből nem is gondolod, hogy honnan eredhet, és akkor az a következménye, hogy fájni fog a combod mondjuk, vagy a vádlid, vagy a derekad. És nem is gondolod, hogy esetleg eredhet a mellkasodnak a rövidüléséből, vagy a lapockazárod nem megfelelő működéséből. Ez nagyon érdekes, mert ugye minden összefüggésben van, mindennel gyakorlatilag az emberi testben. Igen. Tehát minden mindennel összefügg, és egy 3-as egységet alkot a testünk, a fejünk tetejétől a talpunkig. Ez egy egységes egészet alkot. És ha itt mondjuk megbomlik az egyensúly, akkor megbomlik a testünk, az izomegyensúlyunk is, és hirtelen felkelhetsz úgy reggel, hogy fáj a vállad, vagy fáj a combod. És ha mellé meg rásportolsz erre, ugye nem tudod, akkor meg ugye ez elindul egy olyan folyamat, ami már nem is tudod, hogy fogod visszaállítani, mert nem is tudsz róla, hogy mondjuk esetleg csak a mellkasodat kell átmozgatni, vagy a lapockazáródat kell kicsit megtornáztatni. Na erről az izomegyensúly kérdésről még beszéljünk egy kicsit szerintem, mert ez fontos. Mit értünk ez alatt, és ez mit jelent? Amikor úgymond tökéletes állapotban vannak az izmok, tehát egyensúlyban van, megvan rövidülés, nyújtás is megvolt, meg van dolgoztatva, egy olyan állapotban van, amely egy ilyen egészséges állapot. Ez az izomegyensúly. Akkor az alapokat lefektettük, akkor hogy álljunk neki a testmozgásnak? Ugye választ ki azt az edzésformát, amit te mondjuk szeretnél, vagy neked megfelelő. Nyilván, hogyha van valami problémád, akkor először menj el egy olyan szakemberhez, akinél biztos, hogy nem lesz még plusz problémát, tehát ne egy ilyen csoportos sorra menj el, ahol te vagy az 50., és mondjuk nem tudnak rád figyelni. Én azt gondolom, hogy egy ilyen teljes test tréninggel kezdjen az ember, hogyha még életében nem sportolt, vagy kihagyott sokat, akkor mindenképp olyan edzésre menjen el, ahol az egész test edzve van, amiben van mobilizáció, van egy kis core-tréning, van benne alsótagedzés, van benne sok statikus gyakorlat, és igazából minden a bokától a csuklóig le van edzve. Én ezt javaslom kezdésnek. Meg a fokozatosság, nem? Azért az is egy fontos dolog, hogy ne 200 kiló alá álljak be Google állványba. Igen, a fokozatosság elvében én nagyon hiszek. Az edzéseimen is ugye egy állapot felmérés után felmérem azt, hogy ő mit bír, vagy mi a múltja, vagy van-e a sportmúlt, vagy nincsen, mindenképp fokozatosság elve. Tehát, hogy ne egyből a konditerembe kezdjük a 200 kilós súlyokkal, mert azt láttuk valahol, hanem egy mobilizálós edzéssel kezdjünk, akár egy funkcionális tréning, vagy egy full body tréning.
Van egyébként olyan akár trend, vagy bármi ilyesmi, amit mondjuk látsz, és hogyha valaki csak úgy ész nélkül beleugrik, mondjuk látta az Instagramon, akkor kimondottan veszélyes is lehet mondjuk egy kezdő sportolónak? Igen, hát mostanában a core training az, ami nagyon elterjedt, amit nagyon sokan hangsúlyoznak, ami jó dolog is. Csak lehet akár káros is egy olyan valakinek, aki mondjuk egész nap ül, és mondjuk nem sportolt 2 éve. Elkezdi a divatos core trainingre járni, vagy odafigyelni arra, hogy csak arra fókuszáljon a korizmaira, akkor abból okozhat magának károkat. Akkor viszont ezt a core training dolgot, ezt definiáljuk egy picit. Mit értünk core training alatt, és mik azok a kórizmok? Core training alatt azt értjük, hogy van egy ilyen központi része a 3-as egységünknek. A központi része az a core rész. Tehát az ez egy a törzs mag. tulajdonképpen. Igen. Az a testnek a magja, a törzs. Ezek a tartóizmaink, amik azért felelősek, hogy fel tudjunk állni, hogy le tudjunk ülni, hogy tudjunk menni, hogy tudjunk futni. Legfontosabbak ebből a medencefenék izmai, a haránt hasizom, a külső és belső ferdehasizom, az egyenes hasizom, tehát az összes hasizom, ide tartozik a gerincfeszítő izmok, a gerinc melletti izmok, a rekeszizmunk ide tartozik, akkor még ide tartozik a csukjásizom, ide tartozik a farizom, és ez alkot egy ilyen magot a testünkben. Ez azért érdekes egyébként, mert nagyon sokan szerintem, mikor azt hallják, hogy kóredzés, akkor eljutnak odáig, hogy na, akkor hasprést kell csinálni. De hát azért itt nem erről van szó. Igen, tehát az is egy jó irány, hogy a korizmaira a hasizmát edzi, de az kevés. Meg ott megint lehet egy ilyen diszbalansz, nem? Tehát, hogy oké, hogy megerősítem a hasamat, de hogyha mondjuk a gerincfeszítő edzésem ehhez nem kapcsolódik, akkor igen, tehát a hasat is, meg a hassal együtt a gerincfeszítő, meg a gerinc melletti izmokat is erősíteni kell, és akkor úgy lesz jó. Mert kihat, van egy ilyen izompója itt, ami összeköti a hasizmot a hátizommal, és kihat a 2 egymásra. Ha az egyik erősebb, és a másik gyengül, ha nincs tehát az egyik erősítően, és a másik nincs, akkor az nem lesz jó hosszú távon a testnek. Ha erősek a kórizmaink, vagy éppen gyengék a kórizmaink, akkor az milyen hatással van az általános teljesítményünkre, most, hogyha sportról beszélünk? Tehát mennyire hat ez ki? Kisebb lesz a teljesítményünk, akár egy plank elvégzésénél is, hogyha gyenge mondjuk a hasizom vagy a hátizmod, akkor nem fogod olyan sokáig bírni. Tehát az izomerőd nem lesz akkora, amekkora kellene mondjuk az adott sportákhoz, vagy az adott gyakorlat elvégzéséhez. De ez megint csak egymásból jön a 2. Tehát, hogyha gyengék, akkor sokat kell gyakorolni azokat a gyakorlatokat, amik erre a core izmainkra hatékonyan hatnak. Na és akkor hol lehet elrontani ezt a kórizomedzést? Mert ugye azért beszélgettünk itt az elején, mielőtt leültünk a mikrofonok elé, hogy azért van egy olyan irány, hogy lehet, hogy már ezt se jó feltétlenül túlzásba vinni, legalábbis, hogyha másra nem fektetünk energiát. Igen, tehát ha csak erre a core magra fektetünk energiát, az azért nem jó, mert izomdiszbalancia alakul ki ebbe a 3-as egységbe, amiből áll a test. Tehát ha csak erre az izmainkra edzünk, mert mondjuk azt javasolják, hogy erősítsd meg a derekadat, mert gyenge a derekad, vagy a mély izmaidat, ha fáj mondjuk a hátad, és csak elkezdesz ezekre az izmokra koncentrálni, akkor az a 3-as egység megbomlik, és csak a középső részére koncentrálsz. Ezáltal jönnek az izomdiszbalanciák a többi részen felül és alul. Szóval, hogy a túlzott erősítése se jó, hogyha csak ezt a részt erősíted, hanem akkor mindent erősíts. Az egész testedet. Kell mozgatni. Ez a 3-as egység, ez ugye többször előkerült, ugye mondtuk, hogy a középső a törzs, igen. Melyik a másik 2? Az emberi test én 3-as egységnek hívom edzőként. Van egy felső szint, egy középső szint és egy alsó szint. Ez egy ilyen piramisszerűen épül fel, tehát egymásból jön mind a 3 szint. Van egy bázisunk, ugye a core, a mag, az a bázis, az a központ. Az egy stabil, erős zóna, onnan mennek az erőkifejtések a testbe. Akár nyúlsz a poharadér, akár felállsz, akár leülsz, a hasizmod, még ha nem is tudod, dolgozik.
a hátizmod, a gerincfeszítők dolgoznak. Tehát ez a bázis, ez a mag, ez egy fontos rész. De ugyanakkor ezt alátámasztja az alsó végtag. Felül meg ugyanúgy egy támaszték a felső végtag. Tehát ott jön képbe a mobilizálás. A lábak és a karok mobilizása is. És akkor ettől lesz meg az egységes egész. Nem tudsz csak korizmokkal felemelni egy vizet, vagy csak korizmokkal megcsinálni egy planket. Tehát ugyanúgy a 3-as egység, a felső és az alsó végtagok ugyanúgy dolgoznak. Ez érdekes egyébként, most ez a vízfelemelés példa, ez tök jó volt, amit mondtál, mert ugye tényleg, hogyha belegondol az ember, akkor nem elég az, hogy mondjuk a karjával fogja meg, hanem azért ott, ha nem is vesszük feltétlenül észre, azért mégiscsak van az egész felső testünkből egy mozdulat, ami onnan indul ki. Igen, de közben a hasizmod is bekapcsol, meg a gerincfeszítőd és a mellkasod is. Mert támasztanod kell, hogy meg tud emelni a súlyt, még akkor is, hogyha csak egy pohár vízről van szó. Igen, tehát ugyanúgy a felső végtagodat is dolgoztatod hozzá. Az alsó végtag itt lehet, hogy nem annyira érvényes, de ott is valami megmozdul. Hát meg, hogyha mondjuk állsz, egy állás közben veszed el mondjuk az asztalról, hát akkor meg aztán persze, természetes. Tehát, hogy mindig dolgozik az egész test, az egész, mindig a 3-as egység megmozdul, nem csak a kor mozdul, és ezért se jó csak a kórra koncentrálni. Mert ha kórizmaidra koncentrálsz csak, de közben egész nap a számítógép előtt ülsz, és az egeret húzogatod, és esetleg még ferdén is áll a monitor, egyszer csak azt veszed észre, hogy fáj a vállöved. Felkelsz reggel, és akkor így, de közben jársz core-tréningre. És erősíted, mert azt tanácsolták, meg azt láttad valahol, hogy te járjál arra, mert az nagyon fontos. És akkor egyszer csak felkelsz úgy, hogy fáj a vállad. És akkor nem érted. De amúgy meg logikus, csak ugye nem gondolunk bele, hogy hoppá, a vállamat azt minimálba tornáztattam meg. Vagy minimálba mobilizáltam. Nem is csináltam, tudom én, évek óta karkörzést. Csak itt a testem mellett volt, és mondjuk a planknél is nem köröztem a karommal. És akkor egyszer csak fáj a váll. Nagyon sok ilyen van. És akkor nem értik, hogy most akkor miért fáj a vállam. Közben annyi, hogy nem volt mobilizálva, nem vitted hátra, nem hoztad előre, nem vitted fel, nem vitted le, nem nyújtottad ki oldalra. Érdekes. És hiába edzettél, vagy gondoltad azt, hogy jót tettél valójában, oké, lehet, hogy a derekad kevésbé fog fájni, de mondjuk a válladdal meg nem foglalkoztál. Problémád lesz, igen, mert arra nem koncentráltál, tehát nem az egész testedre koncentráltál, csak azokra a kórizmaidra. És egyébként ugye ez a válasz arra a kérdésre is, vagy amikor ugye szoktak ezen poénkodni, hogy a fiúk azok hajlamosak kihagyni a lábnapot. De hát ugyanez a logika, kihagyod a lábnapot, akkor oké, hogy felülről nagyon szép vagy, meg jól mutatsz a strandon, de hát ilyen problémák akkor is elő fognak jönni. Igen, és ott szinte biztos vagyok benne, hogy aki kihagyja a lábedzést, ott lesznek ebből problémái. Mert ott is egy tartásról van szó tulajdonképpen. Igen. Mikre figyeljünk a mindennapokban? Milyen mindennapi praktikák lehetnek, hogy ezeket a lehetőség szerint a legjobban elkerüljük? A mobilizálás szerintem az nagyon fontos, hogy napi szinten erre rá lehet érni. Karkörzésekre rá lehet érni, arra rá lehet érni, hogy a lapockazárodat kicsit megmozgasd, arra rá lehet érni, hogy a lábaiddal mobilizálj, de szerintem napi szinten a mobilizációra nagyon figyelni kell. Erre csak az a baj, hogy akkor figyelünk, amikor valami problémánk van. Ez nagyon fontos, amit mondasz, hogy a prevenció, a megelőzés. Tehát, hogy azért hajlamosak vagyunk, hogy akkor foglalkozunk valamivel, amikor már fáj. Igen. De ezzel akkor meg lehet előzni gyakorlatilag, hogyha ezekre a dolgokra odafigyelünk. Igen, én világéletemben a prevencióba hittem, de én egy ritka embertípus vagyok ugye a mai világban. Én már így születtem meg, hogy a megelőzésbe hittem. Én nagyon sok a vendégeimnél is, akik járnak hozzám, a megelőzésbe hiszek, náluk is. Nyilván, ha már van egy probléma, akkor én ahhoz kevés leszek, attól függ, milyen a probléma, például egy gerincsérv. Én tudok egy kiegészítője lenni egy gerincsérv problémának, de ahhoz már kellenek olyan szakemberek, aki mellettem is dolgozik a problémán. Szóval, hogy a mobilizáció szerintem nagyon fontos. A
a megelőzés, de tudom, hogy nincs idő ilyenekre, kell egy kis tudatosságot az agyunkba belerakni, hogy később is, vagy a mindennapjainkat sokkal könnyebben éljük túl, hogyha van benne mobilizáció. Mik azok a tünetek, amivel hozzá a leggyakrabban fordulnak? Olyan vendégeim vannak, akik ülőmunkával foglalkoznak, hogy ülőmunka a munkájuk, és ebből fakadó problémák, a derékfájás, a csípőfájás, a combhajlító rövidülés, a vállfájdalom, a hátfájdalom, hozzám ilyenek. Főleg ilyenek járnak. Én velük is azt alkalmazom, hogy az egész testet edzem. Én mindig is ezt csináltam, még akkor is ezt csináltam, amikor még nem volt ez a core training ennyire divatos. Én mindig a teljes testre mentem rá, hogy minden meg legyen dolgoztatva. Ezáltal dinamikusabb volt az edzés, mert mobilizáló volt az edzés, de például nekem személy szerint nem is voltak úgymond komoly problémáim ebből fakadóan, ami az izmaimmal, vagy bármilyen ilyen jellegű testi dologgal nem is volt soha komoly problémám, ami abból fakadt, hogy én mindig is a teljes egységet edzettem. És hogyha prevencióról beszélünk, akkor egy pár ilyen mindennapi tippet tudsz mondani, hogy akár most ilyenekre gondolok, hogy álljunk föl óránként 10 percre a gép elől, meg ilyesmikre gondolnék. Igen, mindenképp. Ezt a 10 perces szabály, de ez már azt hiszem törvényben is van foglalva. Tényleg? Igen. Aha, ezt nem tudtam. Hol betartják, hol nem. Most már a munkatörvénykönyvében benne van, hogy óránként 10 perc engedélyezett. Ugye hát sajnos itt nem mindenki áll fel, hanem a telefonját visszaválaszol, megnéz valamit. Szóval sajnos most már ez miatt nem mindenki áll fel. Én azt gondolom, hogy ezt a 10 percet arra kéne használni, hogy felállunk. Kicsit megmozgatjuk magunkat, iszunk, átmozgatjuk a vállunkat, nem néz ki hülyén, ha karkörzéseket csinálunk az irodába. Főleg, hogy ezért a home office is nagyon divatos, ott legfeljebb a kutya vagy a macska fog hülyének nézni, hogy egészen nyugodtan lehet csinálni. Igen. Én inkább felnéznék arra az emberre, aki ilyeneket csinál. Nem megnézném, hanem felnéznék, hogy foglalkozik magával. Karkörzéseket csinál, szuper jó. És az állómunkáról mit gondolsz egyébként? Mert ugye az is egyre divatosabb, hogy vannak ezek az emelhető magasságú asztalok, és akkor mégsem egész nap ülsz, hanem mondjuk adott esetben állsz. Az jobb, vagy az meg a másik véglet? Nyilván az se jó. A legjobb a testnek a menés, hogyha mész. Az egy ilyen természetes folyamat. Nyilván nem tudunk egész nap menni. Az állás is ugyanolyan káros lehet, mint az ülés. Én a hibridbe hiszek ennél is, hogy jó az állás, állóasztalt variálni, és jó az ülést variálni. A kettő együtt az szerintem jobb, mintha csak ülsz, és csak állsz. De jók ezek az asztalok. Szerintem. Jól kitalálták. Ennyi fért a Fit & Go Cast első adásába, de az a jó hírem van, hogy ezt a beszélgetést pontosan ugyaninnen fogjuk folytatni majd hamarosan. Ha nem akartok lemaradni, akkor mindenképpen iratkozzatok fel azon a csatornán, ahol hallgattatok bennünket. Ez lehet a Spotify, a YouTube, vagy akár az Apple Podcast is. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Gabi, köszönöm ezt a mai beszélgetést. Sziasztok! Én is köszönöm, sziasztok!